Most pedig arról lesz szó, hogy ezeket a kamerákat, például a CANON IP kamerái, a GRUNDIG IP kamerái, akár az IDENTIVISION IP kamerái, hogyan tudjuk rögzíteni. Ugye az egyik, amiben a piac darabszámban a legnagyobb része szerepel, azok a standalone rögzítők, itt is láthatjátok őket, volt szó róluk, szerintem elég alaposan ismeri mindenki őket. A másik lehetőség ugye az, amikor egy PC-re telepítünk egy szoftvert, és ennek segítségével rögzítjük a kamerák képeit. Dél-Afrikában találtam a legközelebben egy olyan gyártót, aki úgy gondolok, hogy üzletileg is, technikailag is abszolút megfelel a magyar piac elvárásainak, hova tovább a kis cégű disztribúciós elképzeléseinek. Ezzel kapcsolatosan Mark Ross úr érkezett hozzánk, ő az európai képviseletnek az igazgatója, és fogadjátok szeretettel és hallgassuk meg az előadását. Thank you. Good day everybody, thanks very much for coming down to listen to me. I'll try not to take too long because I know we're holding you back from your lunch and it's a great lunch I have. Köszönöm, hogy még itt vagytok, és igyekszem rövid lenni, hogy ne tartsolok fel az ebédig üteket. I'm guessing that it's not too often that you have somebody from South Africa, or I'm actually from a little country called Zimbabwe, come and talk to you. But I'm going to introduce you today to CATHEXIS, the company I've worked for 15 years. We've been around actually longer than Genetech, Milestone, C-Tech. A lot of the big guys, we've been in the industry longer than they have, but you probably haven't heard about us, so today I'm going to tell you all about us. Nagyon sok gyártónak a kameráit integráltuk a szoftverünkbe, de ő egyébként nem Dél-Afrikából érkezett. Yeah, so as I said, we've been the leading developer of surveillance technology for 20 years now. We are a South African-based company. We cut our teeth and learned what we learned in some of the biggest mining operations throughout southern and central Africa. And we now have a full European office that we started up about 8 years ago. But we do have a global footprint. We have offices in America and Australia, the UK obviously. We're now opening up the Middle East, which is an exciting area. Ugye vezető fejlesztői vagyunk a megfigyelési technológiával. 20 éve gyártják, illetve fejlesztik ezeket a szoftvereket. Dél-Afrikában a központjuk, ahogy elmondtam, 8 évvel ezelőtt nyitottak Európában, Angliában saját kirendeltséget, de a többi földrészen is ott hagyták a lábnyomukat. Igyekeznek fedni a vertikális piacot, és gondoskodnak arról, hogy megtérüljön az ő termékükbe való beruházás. If you look at the vertical markets that we cover, there's very little areas that we're not involved with. And at the end of the day, recording video is recording video. You're putting it into a big box, storing it, and then giving it to somebody. So we do cover all the verticals. We've got a lot of experience in these verticals, and we can certainly share that experience with you. I'm sure you'll recognize most of those verticals. Ugye nagyon kevés olyan piac van, ahol nem tudnak megfelelő megoldást adni. Itt látható, hogy oktatás, kiskereskedelem, ingatlanok, kereskedelmi ingatlanok, egészségügy, bányászat. Ugye Afrikában, Dél-Afrikában, Közép-Afrikában rengeteg bányászati referenciájuk van. Some of our customers, and some of these customers have been with us 15-20 years, as long as we've been going. And I think it shows that we've got a really good product to offer people. We give them a good return on investment, and there's some very good pedigree names there. So again, we maybe not a very big brand, but there's some excellent customers that we have on the list. 15-20 éve vásárolóink az itt látható ügyfeleink, akiknél bizonyította, megtérült a mi termékünkbe való befektetés. Some of the bigger installations that we've done, Croke Park, it's the third or fourth largest stadium in the EU region. Stormont, it's the Houses of Parliament for Northern Ireland. Some of the biggest diamond mine, gold mine, platinum mines in and around Africa. London Stock Exchange is a very good client of ours. They've been with us a long time. Just about to migrate from our historical analog solution. We're very happy with that, and now going towards an IP solution, and we're taking them on that trip.
The largest distribution centre in Europe is the CATHEXIS system, and we're busy rolling out a series of petrol filling stations, unmanned petrol filling stations. It's a new trend in England where they have no personnel on the site. It's a big integration with analytics and all sorts of other devices, and that's going to be a nationwide rollout. Ugye jól látható, Európa harmadik legnagyobb stadionjában is ők vannak ott, az északír parlament, ugye Aranybányák, a londoni értéktőzsde, illetve az Európa egyik legnagyobb elosztó logisztikai központja a Sainsbury-nél. Ugye ezek valamikor analógok voltak, aztán most már ugye állnak át IP-re. Where do we fit the marketplace? Well, it's difficult in the small box area. We know the companies like Hikvision and some of those companies have that pretty well sewn up. But we still sell a lot of boxes in that area, particularly when people are looking to keep those boxes all connected together, get health statistics, be able to service those units remotely, get alarms from those units. So we do push down into that lower sector. But in the 16 to 150 and even the very big systems, we're very competent there, and we can take on any of the systems that Genetec, Milestone or the likes would offer. We're very capable. Ugye az ilyen dobozolt megoldások piacán, tehát a 16 csatornás rendszereknél is úgymond lelátogatnak oda, tehát van 16 csatornás megoldások is, de jobbára inkább ez a 16-150 közötti kamera mennyiségű installációk azok, amiket támogat az ő szoftverük, de ott vannak természetesen a 150 fölötti kameraszámos piacon is, ahol már csak nagyon kevés játékosnak van megoldás, hogy itt említette a Milestone Geneteket. So, although when we first started, we were primarily an analog company, we have now moved into IP, where we've come off our hardware, which was a Unix box. It was all our software, all our hardware. We've now taken that software and we've created this new product called CATHEXIS Vision, and that's a VMS to be put onto anybody's PC. Valamikor ők is, hogy az analóg korban élve dobozolt terméket gyártottak, tulajdonképpen a PC-be integrálták, beépítették azt a grabberkártyát, ami fogadta az analóg videó jeleket. Most már sokkal inkább áttértek ők is az IP korszakba, ahol már szoftvert is adnak, de természetesen van hardware, beágyazott szoftver megoldás, illetve előre telepített szoftver megoldás. The benefit of that was when we came from analog to IP, we could actually learn from our analog and look at what other people were doing with IP and realize that everybody was being told IP was simple. And it wasn't. There were a lot of challenges with IP. A lot of installers were very, very scared of IP. So when we developed CATHEXIS Vision, we were focusing not necessarily on the end user, because our system was already easy for them. We were also focusing on the installer to give him an easy product to work with. Az analóg rendszereknél viszonylag egyszerű megoldások voltak, azt könnyen tudták telepíteni a telepítők és a végfelhasználó is. Az IP-nél, való áttérésnél azért nagyon sok kihívás volt, ahol ugye a végfelhasználó tulajdonképpen a végeredménnyel találkozik, az ő számára ez könnyű. Ők azon dolgoztak, hogy a telepítő számára is könnyű legyen az analógról való IP-re áttérés. So why CATHEXIS? We're positioned very well against the mainstream products. All the products that you normally hear of, we're very, very competitive with them. We're price competitive, we're technically competitive, we cover all the various markets that you want to get involved with. We've got a very responsive development team. You come to us with ideas, we like to hear those ideas, and we build that into our software. That's what makes our software better. We don't think of all the ideas. It's you people at the front end, right at the sharp face. You tell us what ideas, and we like to take those ideas and make our software your software. Nagyon sok telepítőtől kértek kérdéseket, illetve kaptak tanácsokat, és ezeknek igyekeztek megfelelni a fejlesztések során. We also offer a world-class technical support. We've got some great guys. We're here to help you all the way through. As much help as you want, we'll give it to you.
megfelelő technikai támogatást adnak a kollégáik azoknak a telepítőknek, akik az ő szoftverüket választják. So what's in it for the integrator, for the installers? We offer an ability to use a cheaper server specification, so you don't have to use a very high-end server. Because it's our software and the way that we do some of these things, you have the ability to use a much lower spec and much cheaper server. Ilyen előnyöket adunk a telepítőknek. Az egyik például, hogy nem kötelező nagyon erős PC-ket vásárolni ehhez a szoftverhez, hanem egy lényegesen egyszerű PC-re is rátelepíthető, nem kell annyira egy erőművet építeni. We have a very high server throughput. Typically now we're getting 500-600 megabits a second through a very ordinary server. We're working with people like Fibernetics as well, where we're getting thousands of megabits per second through servers. So we can fit the full spectrum of your requirement. A sávszélesség, illetve a feldolgozási sebességben is nem igényelnek akkora sávszélességben menetet, és mégis fel tudják dolgozni a bejövőjelként. Very important for the installer. It's very simple to install. You can buy your PC, and within 5 minutes, your software is loaded onto your PC, and you're ready to set it up. A nagy előny az, hogy megveszed a PC-t bárhol, ahol közel van a garancia esetleg, 5 perc alatt rá tudod telepíteni az új szoftverüket, és gyakorlatilag készen van a videórögzítő. Once you have the software installed, literally within minutes, because we have some wizards and little devices that help you set things up, you could have 50-60 cameras installed and recording the way that you want them within probably 10 minutes. So you can actually get into the site, do your configuration, your setup, and be off site very quickly. Nagyon gyorsan telepíthető a szoftverben levő ilyen kis algoritmusok segítségével, akár 50-60 kamera is 10-15 perc alatt. Because it's easy, and this is the key focus of this presentation, because it's easy, it's very easy to train your other engineers and to train the end user as well. Mivel nagyon egyszerű, ezért könnyen és gyorsan meg fogja érteni a szoftver működését a végfelhasználód is. Nem kell hosszú órákon keresztül magyarázni neki, hogy hogyan kell ezt csinálni. Very important, we support a wide range of cameras. We will take any camera and we will integrate that camera. We prefer to integrate it in the native protocol because that's how you get absolutely everything out of that camera. So like the GRUNDIG cameras you've heard about today and the CANON cameras, they've got a lot of advanced features. We can actually use all those advanced features. But we also support on-VIF because there are cameras out there that come in all the time. It's difficult to keep up with the main protocol, so we do support on-VIF. 47 gyártónak a kameráit tudják támogatni, ugye itt is lehetett látni GRUNDIG kamerákat, CANON kamerákat, IDENTIVISION és ezeket mind integrálták a saját rendszerükbe, de on-VIF-en keresztül gyakorlatilag nyitott akár a fel nem sorolt 47 gyártónak a kameráinak a fogadására is. We also integrate with a wide variety of third-party devices, access control, intruder, fire, fencing systems, time and attendance, any device that can communicate over Ethernet or serial, and you want to pull that together with your video, we can actually do that integration for you. IP vagy sorosporton kommunikáló bármely más rendszert is tudnak integrálni, beléptető rendszert, riasztó, tűzjelzőt, és ezeket már meg is oldották. Ezzel most kaptam a héten egy írást, hogy a Rokonetnek a nagyközpontját, a Processot, azt integrálták az ő rendszerükben. As you heard today, there's these new 4K cameras coming along. We've been supporting 4K for quite a long time, so it's no problem for us. If you want to use these great new 4K cameras, we can give you the platform to do that. A 4K-s kamerákat is támogatják a megjelenésüktől kezdve, úgyhogy nem okoz nekik nehézséget a 4K-s kameráknak a rögzítése, visszajátszása sem. Also, when you build your server, if you don't want to pay Bill Gates that 120-130 euros, you'd rather go for Linux, you have the choice. You can use Windows or Linux. Ha nem akarjátok a Bill Gates-ről támogatni, akkor nem kötelező Windows operációs rendszert használni a PC-n x 10.000 forintért, hanem Linux operációs rendszer alatt is tud futni a CATHEXIS VMS a videó menedzsment szoftver.
What's in it for the end users? It's very cost effective. It's very, very simple to use. I've got a lot of customers, we've had to demonstrate that many times. It's scalable, you can add to it when you want to. Very feature rich. There's minimal training required for the end user. You can take an end user within 10 minutes. They can be very capable on the system. It's very easy to maintain. That's important again from the installer side of things. And if the customer wants to, they can use their own service. They can use their own building storage. So like the London Stock Exchange, they are providing us the storage. We're just providing the service. A végfelhasználó számára milyen előnyei vannak a CATHEXIS használatának? Egyrészt nagyon költséghatékony, másrészt, amiről már volt szó, ugye könnyű használni. Skálázható, ez alatt azt értjük, hogy ha neki 24 kamerára van szükség, akkor 24 kamerás rendszer megvehet, nem muszáj a 50 kamerásat venni. Ha 50 kamerásat szeretne, akkor 50 kamerásat vegyen, nem kell a 64-es feltétlenül. Nagyon sok funkció van benne, a kis színes papíron van egy A4-es oldal, ami végig van nyomtatva, hogy melyik verzió milyen funkciókat tud gyári hangon. Ugye minimális oktatás szükséges a végfelhasználó számára, ez neki is időt takarít meg adott esetben, könnyű karbantartani, ez megint csak költséghatékonyságot jelent a végfelhasználó számára, és használhatja a végfelhasználó akár a saját szerverét. Nyilván itt azért, hogy mondjam, legyetek határozottak, és ne egy, nem tudom, egy 8 éves szedetledet akármilyen gépre próbáljátok rá telepíteni. Úgyhogy ezekkel az előnyökkel jár alapvetően az, hogy a CATHEXIS Vision használ egy végfelhasználó. Sorry, the last one there was advanced network monitoring. This is where we get involved with a lot of companies where they have 10, 20, maybe 100 stores. They have a small system, but they want to monitor those systems by way of health. So are the cameras working, are the hard drives working, are the servers working, is the system overheating, are the systems being rebooted by the staff, shut down, reopened? We can do a lot of that managed service for you, for the end user. Az utolsó előny, ami arról szól, hogy azoknál a végfelhasználóknál, ahol 5-10, akár 100 üzlete vagy objektuma van, egyrészt hálózatba tudják fogni és együtt látni a kamerákat, nyilván nem 200-at egyszerre, mert az követhetetlen, de mondjuk kitenni egy videófalra ki lehet, viszont arról is kap információt a CATHEXIS felhasználója, hogy adott helyen a kamera vagy a rögzítő szerver milyen állapotban van, tehát az esetleges problémákról központilag tudunk kapni információt. So again, we've tried to make our software packages simple. And I know that there's some software packages out there that are very, very complex. There's 1,000 different licenses, you've got to remember what those licenses are. We've tried to keep it very simple. Megpróbáltuk a szoftver csomagjainkat egyszerűsíteni, és így ezt a 4 fajtát kreáltuk. So we start off with a light option, and that is a bundle of cameras and a server license at a very, very cost-effective price that you would install as a one package license, and that goes up to 48 cameras. Ugye 24 kameráig maximum ekkora rendszert lehet építeni a live rendszerből. Ez egy nagyon költséghatékony, vagyis olcsó megoldás. Ez a belépő szint. We then have our server packages, which are core, professional and premium. They are set at 36 cameras, 150, and then completely open. And that's pretty much it. You have your server license, and then your camera licenses, and you're away. Ugye utána jön az, hogy a core, a professional, illetve a premiumhoz szerver licenszet kell venni, de ennek megfelelő szintűt, ugye a 36, 150 vagy több mint 150 kamerának megfelelő szerver licenszet, és utána a kameránkénti licenzdíj az azonos mindegyik kapacitású szerver szoftvernél. So that's your light package, it's a one-off license, goes onto your server, and it has everything that you need. A light verzióban tulajdonképpen 4-es, 8-as, tehát 4-esével vannak 24-ig csomagok, és ez abszolút olcsó, költséghatékony árban.
You then have your core package, where you buy your service software and then you add your licenses, however many cameras that you have, you add your licenses, and that's up to 36 cameras. Ugye 36 kamerás rendszernél akkor szoftvercsomagot kell megvenni a szerverre, és utána ahány kamerára van szükséged, annyiszer kell a kameralicencet megvenni. Professional, it's the same thing, but it takes you up to 150 cameras across multiple servers. A professional verziónál ugyanaz a játék, nyilván magasabb a szerver licensznek az ára, de 150 kameráig vihetem a licenszeket. Then we have our premium software, which is what we use in a lot of our big mining estates, a lot of our big education campuses in America, and that is completely open. We can have as many servers, as many cameras. It's the same camera license for all the servers, so we don't go up in price the bigger the site gets. It's the same camera license. A prémiumnál, ahol 150-nél több kamerát használnak, bányák, egyetemi kampuszok Amerikában, a szerverhez akár több mint 150 licenszet tudsz venni, kameralicenszet, és mindegyik kameralicensz ugyanannyiba kerül. We then have a series of bolt-ons. These are just little packages that you can add on. So we have software migration. So if you decide that when the new software comes along, when you have like Microsoft Office 2013,